Sziasztok, Robin vagyok, és megvettem a legújabb Marvel figuragyűjtemény számát, méghozzá a 7-et, ahol Lokit láthatjátok. Úgyhogy már is kezdjük így a kibontását. Először itt egy kicsit levágom, könnyebben ki tudjam venni az újságot. Óvatosan csinálom, hogy nehogy belevágjak az újságba, ugye? Elég szerintem csak egy kis vágás. És már szépen meg is csináltam. És akkor kiszedjük. Úgyni. Ezt addig ide rakjuk, amíg kivesszük a figurát. Ezt még ide rakom. Először nézzük meg a füzetet. Íme. Még nem olvastam el. Egy kicsit gyűrött. Semmi gond. Na, hát Thor és Loki az mindig harcban állt egymással, és igen. Na, most ezt így gyorsan belelapoztunk, és akkor most jön a figura bontás. Először is szépen lassan kivesszük. Ne legyen sérülés. Jó. És akkor most jön a metszés, ugye? Ha jól tudom, itt lesz a meg is van. Megcsináltam a bemetszést, és szépen kiveszem úgy, hogy azért óvatosan. Nehogy összetörjön itt nekem, ugye? És íme, kivesszük. Úgyni. Na, szarvai nagyon jól mutatnak. Azért így, hát ha nagyon jól néz ki. Nekem nagyon bejön. Forgassuk meg így egy kicsit. Na, így. És akkor láthatjátok, hogy milyen jól néz ki így a köppenye is. Ez a hullámzás nagyon jól meg van csinálva. És akkor ott van ugye a Marvel felirat, és a száma. ABG, hát majdnem ABC, úgyhogy bocsánat, elment a hangom. Na úgyhogy ez lenne így a 7. figurám. Mr. Loki. Na, és akkor megnézzük, hogy mi lesz a következő. Ugye, mert múltkor elfelejtettem az előző számnak a hátulját megmutatni, de most vörös koponya. Na, hát ezt nem fogom kiadni, az biztos. Na, úgyhogy remélem tetszett nektek így ez a bemutató videó. Ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, és ne felejtsetek el feliratkozni a csatornámra. Sziasztok!